Sziasztok! Ma szeretnélek megismertetni titeket ezzel a készülékkel. A neve MSR Hyperflow Microfilter. Elég csúnya név, de ettől még működőképes szerkezetről van szó. Amiből áll, az egy tappancs. Ez a tappancs kerül bele a vízbe, és ez egy előszűrést végez, hisz itt egy apró szűrő van rajta. Utána következik egy hosszú cső, és egy pumpa. A pumpában található mégpedig itt egy nagyon érdekes megoldás. Ez apró vékony csöveket tartalmazó szele, ami csak a vízmolekulát engedi át, no meg vírusokat, meg némi kemikáliát is. Tehát azért itt sem árt utána forralni, de elég biztonságosan fogyasztható az a víz, ami kijön ebből. Hogyan is működik? Tappancs bele a vízbe, pumpát megnyomkodjuk, itt távozik az iható víz. Egész könnyedén hangzik. Mivel a tappancs eléggé lebeg a víz felszínén, ezért nem árt, ha egy bot végével oda kényszerítjük a patakba. Így, ezzel föl is kevertem egy kicsi koszt, hogy jobb legyen a teszt. Remélem látható. Még egy kicsit keverek a kuppal. Ez ott már sáros víz. Az eredmény ezen az oldalon változatlan. Így néz ki. Nekem tiszta víznek tűnik, és ezt forralás nélkül nem igazán illene. De ha én megcsinálom, azért nem lehet annyira veszélyes. Természetesen minden nem ennyire egyszerű. Ami ez a kis készülékre még jellemző, hogy fázós. Tehát ha ne adj Isten víz van benne, megfagy, vége neki, ugyanis a vízmolekulák mérete fagyás közben megnövekszik, és ami benne van ebbe a szelepbe, az rögtön szét is törik. A másik, amire ügyelni kell, hogy nagyjából 50 liter víz szűrése után szét kell szednünk, megfordítani a szelepet, majd tiszta vizet átszivattyúzni rajta. Ezzel elérjük, hogy ami a csövecskékbe esetleg összegyűlt kosz, az távozzon, bár mint mondtam, a kis szűrőtappancs eléggé segít nekünk abban, hogy a szűrőbe kevesebb kosz kerüljön be.